idő is terhes vagyok. Bemutatom Arnoldot, a új kisfiamat, aki mindjárt meg is születik. Sziasztok, srácok! Itt Csani Channel, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 éves lettem! Tudjátok, miért jó nekem? Azért, mert a szülinapom pont akkor van, amikor a Valentin nap. Az egész világ engem ünnepel, jön meg a bálintokat és a szerelmes párokat. Végre vége a télnek! Már itt van mögöttem a tavasz, a kis ravasz. Örömömben csináltam egy vicces videót, ami nagyon sokat fogtok nevetni. Összehoztam a YouTube sztárjait, és egy alkalmazás segítségével megnéztem, milyen lenne a kisgyerekük. Lájkold most ezt a videót! És még ha feliratkozol a csatornámra, akkor neked is egy titkos vágyad valóra válik. Vagy nem? Egy próbát azért megér, ugye? Csenge elszólta magát, mert még én sem tudtam, hogy a Bennyvel van közös gyerekünk. De az már nagyon durva, hogy még a Whispertonnal is. Rámegyek a Baby Maker alkalmazásra, akkor rámegyünk itt az egyik plusz-jelre és a fotókra. Én most például a Csengét fogom választani, meg a Bennyt. Ti, akit akartok, azt választhatjátok. Itt a Pipa Benny is. És akkor rámentek arra a kettő kis szívre, amilyen babát akartok látni. Lámentek arra, hogy lány vagy fiú. Én most éppen egy fiút fogok. Osztó! Ez de menő! Föltérképezi az arcot, és úgy mutatja meg, hogy milyen lesz a csecsemő. Ő itt Arnold, Benny és Csenge szerelem gyereke. Hű, de aranyos ez a baba, ilyen kis göndör. Milyen szép ez nekem mosoly. Úgy nézett ki, mint egy lány. Ez a gyerek úgy néz ki, mint egy troll. Úgy állnak ki a hajak, hogy pip-pip-pip-pip-pip össze-vissza. Szőke, úgy értem, hogy pont, hogy fehér haja van. Az arca is fehér. A fia az valamiért olyan, mint egy manónak, ilyen hegyes. Van egy titkos gyereked a Tonnal, és Dávidnak hívják. Ezt eddig eltitkoltunk, és Dávidot éppen Tájföldön nevelik. Na nézzük csak Dávidot, Csenge és Whisperton gyerekét. Most én leszek a paparazzi. Lebuktatom. Na itt van Dávid. Tovább nem bujkálhattok, Csenge. De kár, hogy Dezső, Bence és Polla szétmentek, mert olyan aranyos babájuk lett volna. Ezt nézzétek. Polla, Dezső, Bencét, megvan. Ó, az amúgy egy tök cuki lány. Ez egy kis hercegnő vagy királylány. A feje az hosszú, mint Pollának. Igen, a mosolya az Dezső Bencére hasonlít, ilyen arca is egy picit Dezső Bencére hasonlít. Most figyeljetek, mert ti fogjátok kiválasztani, hogy kiszüljön Bendének babát Barbie, Janeska, vagy a felesége Rosie. Bende képe ott van, olyan szép. Aztán még rányomok a Barbie képére, aki pedig itt van. Hát itt egy tök origi babájuk lett. Ez egy ilyen közepes baba, van egy virág a fején. Na jó, nem. Az csak egy hajbánt. Úgy tesz, mintha valakit meg akarnak puszélni. Választjuk újra következő lányt. Ja, megvan. Ez olyan, mint egy hercegnő, meg szép szőke a haja, mint nekem. Nem tudnám képzelni őt a gyereküknek. Bendit is behozzam Rosit. Voltam az esküvőjükön, de nem gondoltam, hogy egy év múlva már babájuk lesz. Hát ilyen az élet. Annyira elbűvölő. Mit mondjak rá, mert olyan annyira. Erre nincsenek szavak. Szerintem ez a legjobb baba a világon. Én őt választanám, és ti? Írjátok meg kommentbe! Barbie, Janeska vagy Rosie. Most behozom Hubblecraftot, a második kedvenc videósomat, és a barátnőjét azt
tudom, hogy hogy hívják, de... Két szép embernek csak szép gyereke lehet. Na, szia, kis Ubi! Nagy gamer lehet a srác. Idáig ér a haja. Egyik őjükre se hasonlít. Ezek hogy lehet? Inkább csináljunk egy másik babát nekik. Ezen már látszik, hogy kemény fiú. Ez a világ, ez nagyon kemény. Szian... Na, nem tudom elmondani. Nem tudom kimondani azt, hogy nyakkendő, vagy hogy hívják ezt. Ugye most mi van a nyakában? Olyan, mint egy virágcsokor. Szerintem csajozni megy. Kivel randizzon Ariana Grande? Barnival vagy Cresserrel? Először inkább Barnit. Akkor szakállas lesz a kisbaba. Félek, milyen lesz a baba. Ennek a kis gyereknek van pajisza. Jó, ezt hagyjuk. Engem úgy behozom Cresszert. De annak lány lesz, mert még a végén neki is egy borostát csinál. Ezek ilyen fekete bűrű babák lettek valamiért. Szép stílusan, osan beöltözött ilyen fekete kabát, vagy így. Én vagyok a menő lány. Még egy ilyen kis kendőt is rakotta a fejére, hogy menjünk randizni. Ugye a fülét így megfogta valamiért. Hát akarja szúrni? Abba dugja majd a fülbe fajult. Na ennyi volt az a Bálint napi és Valentin napi szerelmeskedés. A szülnapjomnak is mindjárt vége. Remélem jól szórakoztatok, mert én nagyon. És nyomjátok meg a csengőgombot, iratkozzatok fel a csatornámra, és a lájkot sem felejtsétek el. Sziasztok! Szép zár, lezár! Vucs!